Sziasztok! A napelem rendszer kiépítésének első igazán nagy lépése megtörtént. Itt mögöttem láthatjátok a napelemtáblák egyik felének, 10 napelemtáblának a tartó szerkezetét, ami már teljesen kész, illetve hát majdnem teljesen, hiszen még egy réteg fehér festék hiányzik róla, de tulajdonképpen ez már csak plusz egy óra munka. Ebben a videóban lépésről lépésre az elejétől megmutatom, hogy hogyan készült ez az állványzat. Azt is megmutatom és elmondom, hogy miért pont ilyen lett, azt is elmondom, hogy miért ilyen meredek, miért olyan szögben áll, és egyáltalán miből van és hogyan csináltam. És azt is elmondom, hogy miért döntöttem amellett, hogy itt az udvaron, a földön készítek állványzatot, és nem pedig a háztetőre rakom a napelemeket, meg még egy csomó minden. Tartsatok velem ebben a videóban is. Ez a napelemrendszer és ez a videósorozat sem jöhetne létre a Deje nélkül, akik egy egyfázisú 6 kW-os hibrid invertert és 2 darab 6 kWh-s lítium-vasfoszfát akut biztosítottak hozzá. Emellett nagy köszönet jár az iGreen Kft-nek, az iGreen.hu napelemes webshop üzemeltetőjének is. Náluk szinte minden megtalálható, ami egy ilyen rendszerhez kell. Először a lebetonozandó oszloplábakat készítettem el. Volt itthon egy szál 40x40-es zárt szelvényem, azzal kezdtem dolgozni. 60 cm hosszú darabokat vágtam belőle. Ezután csináltam ugyanannyi 5 cm-es darabot 35x35-ös zárt szelvényből, majd látjátok milyen célból. Egy bontott ablakrácsból vágtam 15 cm-es köracéldarabokat. A szükséges helyeken, ahol hegesztve lesz, minden vasat megtisztítottam köszörüléssel. A 35x35-ös zárt szelvény pont illik a 40x40-es belsejébe, így megfelelő lesz arra, hogy a lebetonozott talpak és a majd hozzájuk rögzítendő oszlopok egymáshoz illesztését és összehegesztését megkönnyítse. Ezért behegesztettem őket úgy, hogy kb. 3 centit kilógjanak. A köracél darabokat pedig azért hegesztettem fel, hogy a betonban stabilan tartsák majd a szerkezetet. Összesen 10 ilyen láb készült. Nos, először egy pár mondat arról, hogy miért ide az udvarba csináltam egy ilyen állványzatot, ami ugye foglalja a helyet a telekből, ahelyett, hogy oda föl a háznak a tetejére telepíteném a napelemeket. Hát gyakorlatilag mindennek a kiindulása az, hogy ezt a teljes napelemrendszer telepítést, annak minden munkáját én magam fogom elvégezni, hogy ezzel egy csomó pénzt megspóroljak, mint ahogy tőlem megszokhattátok, megcsinálok mindent, amit csak lehet. És hát az a háztető, az baromi magas, itt
nem tudom mennyire látszik a kamerán, ezen az oldalon bele van süllyesztve a földbe, és ezáltal gyakorlatilag ott a tető az 2 emelet magasan kezdődik, és ráadásul ez egy eléggé meredek 45 fokos dőlésszögű tető, ami egyébként nem lett volna rossz a napelem telepítés szempontjából, de egyszerűen én nem vagyok elég ügyes, meg nem vagyok elég bátor, meg főleg nem vagyok elég képzett ahhoz, hogy azon a tetőn megpróbáljak napelem tartószerkezetet telepíteni, nem is értek hozzá, meg egyszerűen olyan magasan, hogy úgy mondjam, túl öreg vagyok én már ahhoz, hogy ott majomként mászkáljak. Ezért döntöttem úgy, hogy itt az udvaron elkészítem ezt a szerkezetet, sokkal egyszerűbben, sokkal biztonságosabban tudok itt dolgozni az egészen, és igazából nem is drágább, sőt, mivel ott speciális alumínium profilokkal lehet leginkább dolgozni, ezért valószínűleg inkább jóval többe jött volna ki, mint így ez a komplett vászszerkezet. Az udvarunk egyik oldala szinte pontosan dél felé néz, így a napelemek tájolását nem nehéz jól megcsinálni. Azt tervezem, hogy a kerítés vonalában is lesz egy ilyen 10 panelből álló sor, most kb. 6-7 méterrel beljebb jelöltem ki a másik sor helyét. Mivel a napelemtáblák szélessége 113,4 cm, így a 10 panelnek közel 12 méter hosszú tartószerkezet szükséges. A tőlem már megszokott professzionalizmussal elkészített tervrajzon látható, hogy a tervezett 55 fokos dőlésszög létrehozásához milyen magas első és hátsó oszlopsor, és a 2 sor között milyen távolság szükséges. Ez alapján jelöltem ki az oszlopok helyét. Amiket aztán a korábbi garázsépítésnél is használt saját készítésű kézi talajfúróval fúrtam ki 50 cm mélységben. Itt a fúró szárán látható is a szigetelő szalagos jelölés 50 és 70 cm-nél, hogy a mélységet ne kelljen mindig méregetni. Azt szerintem nem kell magyarázni, hogy itt lent a földön mennyivel sokkal egyszerűbb lesz erre felszerelni a napelempaneleket, mint ott, hogy ott a tetőn kellene magát a szerkezetet is megcsinálni, meg utána a 180x113 centis napelemtáblákat ott fönt mozgatni, és az is még egy hatalmas előnye, hogy például amikor mondjuk havazik, vagy olyan eső esik, amire 2024-ben volt példa, valami sivatagi por volt benne, és így egybefüggő porréteket terített mindenre. Amikor ilyen lesz, akkor sokkal könnyebb lesz letakarítani itt az udvaron egy üvegmosóval, vagy szivacsal, vagy csak simán slaggal lemosni, vagy a havat lehúzni róla. Szóval szerintem nagyon sok előnye van annak, hogy itt lesz ez az udvaron, azon kívül, a hátrányon kívül, hogy így valamennyi helyet elfoglal az udvarból, de igazából itt nem lesz útba, és a házból a kilátást sem fogja zavarni, mert nem lesz annyira magas, így lejt a telek, tehát át lehet majd látni fölötte, úgyhogy szerintem semmilyen problémát nem okoz, de a dolgomat viszont jelentősen megkönnyíti, hogy ide telepítettem. Sóder van itthon bőven, hiszen az ősszel félbe maradt a garázs betonozása, így csak cementet kellett vennem, egy mázsát. És mivel januárban simán fagyhat is,
kalcidur beton kötésgyorsító és fagyásgátlót is vettem. A ráírt adagolási útmutató alapján minden zsák cementhez 4 decilitert használtam a keverővízhez adagolva. A kifúrt lyukak aljába is tettem betont, hogy a behelyezett vasak alulról se érintkezhessenek a földdel. A talajszint felett kis gólákat képeztem a betonból, hogy az oszlopok tövénél ne álljon meg majd a csapadékvíz. Közben megérkezett a 6 kW-os Deje inverter is, úgyhogy már az akukkal együtt várják a beszerelést. Majd egy nappal később az első 10 napelem panel is megjött, 460 wattos Canadian Solar félcellás monokristályos táblákat vettem, mert a paraméterei pont megfelelnek az inverter igényeinek, és jó áron is volt. Amint már ki is derült, az egész szerkezet vasból, 40x40-es zárt szelvényből van. Hogy miért vasból? Azért ugye nem véletlenül szokták a tetőre telepített napelemtartó szerkezeteket alumínium profilokból csinálni, hiszen az alumínium korrózióálló, nem rozsdásodik meg, hiszen egy ilyen rendszer évtizedekre készül, ezeknek a napelemeknek is az élettartama minimum 30 év. Nyilván az alatta lévő szerkezetnek is ki kell bírnia annyit, de én úgy gondolom, hogy ez a vas is bőven meg fog felelni. Egyrészt nálunk itthon a kerítés oszlopok például már legalább 25 éve lettek a földbe, betonba telepítve ugyanígy, mint ennek az oszlopai, és semmi bajuk a tövüknél sincsenek megrosdásodva, egy 5-6 évente átkeni az ember egy réteg festékkel, és évtizedeket bőven kibír. Másrészt amiért ezt választottam, vagy hát legfőképp amiért ezt választottam, az az, hogy sokkal egyszerűbb, könnyebb vele dolgozni normális hegesztőberendezéssel, és ráadásul sokkal olcsóbb is, mint az alumínium. A helyi vasboltba megvettem, és egyszerűen elkészítettem belőle, alumíniumból sokkal drágább lett volna, meg ugyan elképzelhető, hogy meg tudtam volna alumíniumból is hegeszteni a szerkezetet, de azért azzal sokkal nehezebb dolog védőgázzal hegeszteni, meg egyebek. Úgyhogy na, egyszerűen ez sokkal egyszerűbb volt, sokkal olcsóbb, és ki fogja bírni azt a több évtizedet, amennyit kell. A kötésgyorsító miatt néhány nap múlva már lehetett dolgozni az oszlopokkal. A lebetonozott talpak végébe hegesztett 35x35-ös zárt szelvény darabokra csak rá kellett dugni az oszlopokat. Ez a pozícionálásban is nagy segítség, és a dupla anyagréteg a hegesztést is nagyon megkönnyíti, mivel így nem lyukad át olyan könnyen. Az oszlopok magasságát úgy határoztam meg, hogy alul a napelem táblák alatt maradjon 30 cm hely, hogy lehessen majd alatta kaszálni. Az első 2 oszlop fixre hegesztése után a köztes oszlopok magasságát egy kifeszített zsineggel határoztam meg, hogy a talaj egyenetlenségeinek ellenére a tartószerkezet egy síkot alkosson. Az oszlopok tetejét a napelem táblák tervezett dőlésszögének megfelelően
55 fokban vágtam le. Ennek a feljelöléséhez készítettem egy vonalzót valami műanyag maradékból. Az első oszlopsor ugyanígy készült el, majd jöhetett az oszlopokat összekötő vasak felhegesztése. Az ilyen vékony falú zárt szelvények hegesztésénél általában rövid szakaszokkal érdemes haladni, így elkerülhető az anyag átlyukadása. Ja, és 2,5 mm-es rutilos elektróda 80 A hegesztő árammal. Ahogy már láthattátok is, meg itt mellettem nagyon jól látszik, meg mondtam is, hogy 55 fokos dőlésszög lett ez az állvány, hogy miért ilyen? Hát azért ennél jellemzően kisebb, kevésbé meredek szögbe szokták állítani a napelemeket. Magyarországon a csúcstermelés maximalizálásához a 35 fokos dőlésszöget szokták javasolni, de az a helyzet, hogy ennek akkor van értelme, hogyha a nyári csúcstermelést akarja az ember maximálisan kihasználni, hiszen nyáron magasabban jár a nap, és akkor azt egy ilyen alacsonyabb dőlésszögű napelemmel lehet ugye merőlegesen leginkább felfogni, akkor lesz a maximális a termelés. De a nyári csúcstermelésre optimalizálni egy rendszert, az csak az éves szaldós, visszatáplálós rendszerbe volt értelme, hogy összesen az egész év során a legtöbbet termeljél, ugye ez nyáron történik, meg hogy utána télen a legtöbbet tudjad kivenni. De abban az esetben, hogyha az ember valójában télen-nyáron saját magának akar termelni, akkor nyáron egy ilyen meredekebb szöggel, nem teljesen derékszögben kapva a napsütést is bőven elég lesz a termelés. Télen viszont, amikor alacsonyabban jár a nap, és ezzel az 55 fokos dőléssel fogja, mint ahogy pont most is, merőlegesen kapni a napsugarakat, így a téli termelést viszont lehet növelni. Ugyan nyáron valamivel kevesebb lesz, de télen, amikor viszont egyébként kisebb a termelés egy ilyen rendszernek, akkor viszont ahhoz optimálisabb egy ilyen meredekebb dőlésszög, és mivel mi magunknak akarjuk termelni, mi nem fogunk a hálózatra csatlakozni, ezért nálunk érdemesebb volt a nap téli járásához, az alacsonyabb járásához igazítani a napelemeknek a dőlésszögét. Ezután jött a paneleket ténylegesen tartó vízszintes vasak felrakása. Az alsó sort az oszlopokhoz igazítottam, majd a felsőt már ehhez 2 megfelelő hosszúságúra vágott lécdarabbal könnyű volt beállítani. Azért ekkorra már kicsit kezdett elegem lenni a hegesztésből, pedig még hátra volt a merevítők felrakása, hogy minden irányú erőhatás, például a szél nyomása esetén is stabil legyen a szerkezet. És végül készítettem és felhegesztettem napelem panelenként egy-egy plusz tartóelemet alulra. Azt gondolom, hogy mivel elég nagy lesz a panelok dőlésszöge, nem árt, ha a leszorítók mellett alulról ez is megtámasztja őket. Így akkor sem tudnak lecsúszni, ha esetleg a leszorítók csavarjai valamiért meglazulnának. És hát végül az utolsó simítások gyanánt először is
az egész szerkezetet higítos rongyal át kellett törölni, hiszen gyárilag ezeken az zárt szelvényeken egy ilyen olajos bevonat van, hogy ne rozsdásodjon meg a felhasználás előtt. Ezt a festés előtt le kell tisztítani, majd pedig rákentem egy réteg festéket, még egy réteg vissza van, ahogy az elején mondtam, hogyha plusz 5 fok fölött van a hőmérséklet, és szerencsére annak ellenére, hogy január vége van, mostanában több olyan nap is volt, amikor plusz 5 fok fölött volt, nyugodtan lehetett festeni, egy nap alatt tökéletesen meg is száradt, úgyhogy ezzel lett teljesen kész a szerkezet. Ja, meg még azoknak a részeknek, ahol nyitva maradt a zárt szelvényeknek a vége, például itt meg itt, azokba belevaló fekete színű ilyen zárt szelvény műanyag végdugót fogok nyomni, az is megvan már, hiszen több okból is, például, hogy a darazsak ne költözzenek bele, vagy hogy az eső ne essen bele, és belülről a kezeletlen felületet ne rozsdásítsa el a nedvesség, ezért is mindenképpen érdemes az összes nyílást lezárni, ami esetleg nyitva maradt. Természetesen ezt egyébként meg lehetne úgy is csinálni, hogy ide vágnék megfelelő méretű lemezdarabokat és lehegeszteném, de egyszerűbb, meg gyorsabb ledugózni, úgyhogy én ezt a megoldást választottam. Na és itt végül néhány mondat a költségekről, puskázom egy kicsit a jegyzeteimből. Körülbelül 9 szál 40x40-es zárt szelvény kellett hozzá, annak most, ahol én vettem, ilyen 6400 forint szálja, kellett körülbelül 1 kiló bevont elektróda, 2 doboz festék, 1 mázsa cement, plusz valamennyi sóder, az igazából nem nagy tétel, plusz egy ilyen 5 literes kanna kalcidúrt vettem, abból ugye a 4 zsák cementhez összesen durván 1,5 liter fogyott el, tehát van még belőle egy csomó. A lényeg, hogy mindez összesen nagyjából olyan 75 000 forintos költség, meg igazából még nem döntöttem el, hogy még egy ugyanilyen állványt készítek-e, vagy pedig magát a kerítést, a kerítés oszlopokat felhasználom, és azokat tulajdonképpen egy hátsó oszlop sorként tekintve valamilyen módon eléépítem-e a tartószerkezetet. Nyilván ettől is függ, hogy a másik 10 napelem alá mennyi anyag szükséglete lesz az állványnak, de számoljunk azzal, hogy mondjuk körülbelül ugyanannyi, tehát ez egy durván 150 000 forintos beruházás a 20 napelemtáblának az ilyen talajra telepített állványa. Hát most ez sok vagy kevés, nem tudom, de azzal együtt, hogy ezzel viszont én magam a napelemek telepítését 100%-ig meg fogom tudni oldani, és nem kell megbíznom vele egy céget, akik felmásznak a tetőre, és ott szerelnek, és mondjuk egy nap alatt feldobják, de minimum egy $500 000 forintos összeget elkérnek a végén. Szerintem, hogyha így nézzük, akkor ez egyáltalán nem drága, és én teljesen elégedett vagyok azzal, amit sikerült összehoznom. És hogyha ti is elégedettek vagytok a teljesítményemmel, amit ebben a videóban nyújtottam, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot a videó alatt, mert a következő részben folytatódik a napelemes projekt, például ezzel az 5 centi átmérőjű földbe fektethető csőnek a lerakásával, a napelemek állványra való felszerelésével, összekábelezésével, és a kábeleknek ebben a föld alatti csőben való elhúzásával, úgyhogy az izgalmak nemhogy folytatódnak, hanem még igazából ezután kezdődnek csak, a számomra is. Tartsatok velem legközelebb is, a napelemrendszer építés folytatódik. Sziasztok!